Benyovszky Pál Márton fog nekünk szavalni. Középiskolás kora óta mond verseket, illetve az utóbbi években prózát is olykor. Autodidakta módon kezdett el foglalkozni a versmondással, és a most elhangzó mű igazán a szívéből és a lelkéből szól, többnyire azért is, mert 23 évig távol élt a szülőföldjétől. Ha jól tudom, akkor ön is békési származású. Én berényi vagyok, mezőberényi vagyok. Ugye nekem felmenőim, 7. Ziglen legalábbis, Békés megyeiek mindenki, sőt mezőberény, illetve környékiek. Akkor tehát majdnem most is, de hát a Békés megye az ugye szóval helyben szépen volt. Sok sikert kívánok önnek is. Petőfi Sándor, szülőföldemen. Itt születtem én ezen a tájon, az alföldi szép nagy rónaságon. Ez a város születésem helye, mintha dajkám dalával von tele. Most is hallom edalt, elhangzott bár. Cserebogár, sárga cserebogár. Úgy mentem el innen, mint kisgyermek, és mint meglett ember jöttem meg. Hely, azóta 20 esztendő telt el, megrakodva búval és örömmel. 20 esztendő. Az idő, hogy lejár. Cserebogár, sárga cserebogár. Hol vagytok ti régi játszótársak? Közületek csak egyet is lássak. Foglaljatok helyet itt mellettem, hadd felejtsem el, hogy férfi lettem, a vállamon 25 év van már. Cserebogár, sárga cserebogár. Mint nyugtalan madár az ágokon, helyről helyre röpköd gondolatom. Szedegeti a régi sok szép emléket, mint a méh a virágról a mézet, minden régi kedves helyet bejár. Cserebogár, sárga cserebogár. Gyermek vagyok, gyermek lettem újra. Lovagolok fűszasípot fújva, lovagolok szilaj nátparipán. Vájúhoz még lova mindig kíván, megítatom, gyé lovám, gyé betyár. Cserebogár, sárga cserebogár. Megkondul az estéli harangszó, kifáradt már a lovas és a ló. Hazamegyek, ölébe vesz dajkám, az altató nóta hangzik ajkán. Hallgatom, s félálomban vagyok már. Cserebogár, sárga, cserebogár.